Varga Attila vagyok, és ritkán látnak engem itt szakállal, de mint egy remete beköltöztem ide a Tallyán-Dörögdi Evangélikus templomba, a Művészetek Völgyében, mert 2012 nyarán a mobil evangelizációs csoport egyik fő üzenethordozója az a kiállítás, amit itt rendezünk meg először, és vágyaink szerint több dunántúli településen szeretnénk még ezt megvalósítani. A vágy talán provokatív címnek hangzik egy ilyen helyszínen, de meggyőződésünk és tapasztalatunk az, hogy az őszintén feltett kérdésekre őszinte válaszokat találunk a Bibliában, és az az őszinteség nagyon vonzza az embereket. Az elmúlt napokban itt drogos hajléktalanoktól jól szituált értelmiségiek sokan megfordultak, és azt a visszajelzést kaptuk, hogy nagyon megérintette őket annak az üzenete, amit itt láttak. Az üzenet lényege pedig nem más, mint Isten igéje, a képzőművészeti alkotásokkal bemutatva ebben a témakörben. Reményeink szerint nem csak itt, hanem az ország számos településén, de elsősorban a Dunántúlon különböző gyülekezetek szervezésében lehetőség lesz arra, hogy hasonló élményekkel gazdagodjanak, mind a városok lakói, mind pedig azok a gyülekezetek, akik megszervezhetik ezt a kiállítást az elkövetkezendő napokban, hónapokban, években.